Tisztelt belügyminiszter úr! Van ennek tudomása arról, hogy 1990. október 23-án hajnalban Balmazújvárosban Király János rendőr törzsőrmester szolgálat közben oldalfegyverével agyonlőtt egy 20 éves fiút? Nem tartja-e aggasztónak velem együtt, hogy fél éven belül ez volt a harmadik hasonló eset? Augusztus 14-e Kőbánya, augusztus 22-éről 23-ára Viradóéjjel Körösladány, október 23-a Balmazújváros. Az áldozatok mindhárom esetben fegyvertelen fiatal emberek. Kivétel a 17 éves körösladányi Pap Endre, akinek volt egy gázszórója. A halálos lövés leadó rendőrök mindhárom esetben olyan helyzetbe keveredtek, amelyet saját megítélésük szerint fegyverhasználat nélkül nem tudtak megoldani, és a lövés halálos vége állításuk szerint véletlen volt. Az első esetben Horváth Balázs, akkori belügyminiszter úr már akkor nyilvános dicséretbe részesítette az eljáró rendőröket, amikor a fegyverhasználat jogosságát firtató vizsgálat még le sem zárult. Bizonyára már csak halmozott véletlen, hogy a második halálos lövés egy nyilvános, tévé által is közvetített gratulációt követő éjszaka dördült el. A rendőri intézkedést kiváltó három szituáció egyike sem minősíthető épületesnek, tolerálhatónak, sőt, alighanem mind a három tartalmazott a büntető törvénykönyv hatálya alá eső elemeket is. Ám kérdés, hogy magába rejtettek-e olyan mértékű veszélyességet a közösségre nézve, hogy elkerülhetetlen volt a helytelenkedők életének kockáztatása és végül is kioltása. Kérdezem öntől, tette valamit, vagy szándékozik-e tenni annak érdekében, hogy a ma Magyarországon sajnos szokványosnak nevezhető helyzetek ne végződjenek halállal a rendőrök közbelépése miatt. A hangadó és hangos közvélemény előtt érthetően nem népszerűek a randalírozó garázda csoportok, a néha felelőtlen, gyakran tiszteletlen fiatalok. Még az is lehet, hogy a közvélemény egy része nem bánja, ha ezeket a csoportokat egy-egy halálos lövés kellőképpen megfélemlíti. Szeretném azonban hinni, hogy a közvéleménynek egy másik része elfogadhatatlannak tartja ezt. Egyébként az erőszak fokozásával az antiszociális megnyilvánulások nem válnak kevésbé antiszociálissá. Szeretném hinni, hogy amikor a belügyminiszter úr határozott és erős rendőrségről beszél, ezzel nem helyesli a rendőr halálos lövéssel demonstrálja, fölényben van a társadalommal szemben, de akár csak a bűnözőkkel szemben. A garázda cigányok a Zalka Máté téren, a 17 éves félénk Langalét a Körösladányban, a rendőri intézkedéssel szembeszegülő fiatalok Balmazújvárosban ugyanis a társadalom részei. Még akkor is, ha mindannyiunk számára kellemetlen, hogy olyan szociális állapotban vannak, amilyenben vannak. Belügyminiszter úr, feszülten várom válaszát. Most kénytelen vagyok még néhány mondatban a legfőbb ügyész úrhoz intézett kérdéseimet is feltenni, akitől azért kérdezek, mert a balmazújvárosi esettel kapcsolatban nagyon súlyos hiányosságokra derült fény a vizsgálatot illetően. Tudom, hogy a legfőbb ügyész úr ismeri ezt az esetet, és azt is tudom, hogy az interpelláción beadása óta a balmazújvárosi panaszos határozatot kapott arról, hogy a rendőri vizsgálatot előről kell kezdeni. Kérdéseim a következők. Vajon ilyen korrekt-e általában az ügyési vizsgálat hasonló esetekben, vagy netán a balmazújvárosi ügyben kirívó hiányosságokkal állunk szemben? Szándékozik-e valamit tenni a legfőbb ügyész úr annak érdekében, hogy a törvényességi felügyelet sokkal megnyugtatóbb színvonalon valósuljon meg? A vizsgálat megismétlése ebben az esetben majdnem 5 hónappal követi az eseményeket. Könnyű belátni, hogy az igazság kiderítése 5 hónappal később sokkal, de sokkal esélytelenebb, mint közvetlenül az események után. Várom válaszát. Köszönöm szépen.